Egyetem TV történetében először fordul elő olyan stúdiónkban, aminek hamarosan önök is tanúi lehetnek. Legújabb vendégünk nevét nincs lassan olyan, aki Magyarországon ne ismerné, de megkockáztatom, hogy világszerte emberek százmilliói ismerték meg ezt a személyt. Nevéhez köthető egy a modern társadalmat alapjaiban megváltoztató világjárvány elleni küzdelem, név szerint a koronavírus járvány ellen folytatott harc. A Tandem Extra legújabb vendége nem más, mint professzor dr. Karikó Katalin, magyar fiziológiai és orvostudományi Nobel-díjas kutató, biokémikus, magyar Szent István rend kitüntetett. Köszöntelek a stúdióban, köszönjük szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm szépen, hogy meghívtál. Elsőként is szeretném kiemelni azt, hogy a tegeződésünk nem véletlen apropója egyébként, hanem még a színfalak mögött beszéltük meg azt, hogy esetlegesen, mivel a fiatal kutatóknak is szól, ez a fiatal kutatók generációjának ez a műsor, talán egy kicsit barátibb köntösbe tudjuk majd bújtatni a beszélgetésünket. Rengetegen kérdezhetik azt, ugye, hogy mit érezhet az ember, amikor Nobel-díjassá válik. Én nem is ezzel a kérdéssel szeretném kezdeni, hanem azzal, hogy kik voltak, vagy mai napjaidban is kik azok a személyek, akikre motiváló személyekként gondolsz. Legfrissebb olvasataim szerint például, hogy csak a szülői háttérről beszélünk, édesapád hentes foglalkozású volt, édesanyád pedig könyvelő. Ez is azt mutatja egyébként, hogy átlagos civil életet élő emberek, gyermekei is képesek egy hatalmas tudományos karriert befutni. Szolgálhatnak ők is példaként, vagy akár még másokat is tudnál esetleg nekünk említeni? Hát feltétlenül a szüleimet említeném meg, mert ugye szerintem az első 6-7 évben az embernek kialakul az egyénisége, és ha a szülei szeretők, becsületesek, akkor valahogy a gyermek is olyan lesz, és megtanulja, hogy a nehéz munka az része az életnek, és így hozzá igazítja a dolgait a jövőben is. És hát nyilvánvalóan a tanárjaim, akik az általános iskolába, középiskolába tanítottak engem, azokat nagyra értékelem, a könyvemet is nekik ajánlottam. És hát a Nobel-díj kiosztásnál is a legtöbb vendégem az ugye a család és a tanáraim voltak. Egy személynek, legyen az bármilyen tudományos karrier majd a jövőben, nyilvánvalóan az első lépések is nagyon fontosak. Ugyanezt a támogatást úgy érzed, hogy akkor ezt szerint megkaptad már az általános iskolában is? Olvastam egyébként, hogy különböző díjakat már akkoriban is sikerült elnyerni, mint például kiváló tanulóságdíja, és ezen kívül még rengeteg neves cím, akár az általános iskolai, akár a gimnáziumi pályafutásból. Hát valóban részt vettem mindenféle tanulmányi versenyen, szavaló versenyen is, azért soha nem kaptam semmit, úgyhogy erre a pályára nem mentem. Énekversenyen nem is indultam, mert nem tudtam, de nem történelem, inkább földrajz, kémia és élővilág, akkor ezt általános iskolában élővilágnak hívták, és ezeken a versenyeken indultam, megyei első is lettem, és így kerültem az országos döntőbe, ahol harmadikként fejeztem be. Budapesten volt egy nagy verseny, egy egész héten át tartott kis gyerekeknek, és hát ugye ez is stimulált tovább, hogy még többet tanuljak, és hát mindig valamit kitaláltam, tehát általános iskolás koromban írtam már én Linnéről, aki a rendszerezést csinálta, írtam már én akkor egy esszét, mert úgy gondoltam, hogy ő nagyon fontos kutató. Hát ezért volt aztán, hogy a Stockholmból el is mentem, és hát ugye tartottam előadást, és megtekintettem a Linné gyűjteményt is. Na meg hát a botanikus kerteték, azaz hófette, úgyhogy nem láttam növényeket. Rendkívül az az érzésem, hogy erre tekinthetünk egyfajta folyamatként is, ahogy kialakul egy ilyen jellegű pályafutás, de mégis azért megkérdezném, hogy egy ilyen életút az egy hirtelen döntés alapján, vagy például egy versenygyőzelem alapján dőlt el a te esetedben például, amikor azt érezted, hogy most jött el ennek az ideje, hogy lehet, hogy nekem ezzel kellene foglalkoznom, mert én ebben jó vagyok, és ebben van fantázia, vagy pedig egyben ugye a körülmények szerencsés alakulása is hozzájárulhat ehhez. Hát talán mind a kettő. Tehát úgy éreztem, hogy valamiben jó vagyok, akkor még jobban inspirált az, hogy még többet tanuljak azon a területen, és ugyanakkor ugye a középiskola tanáraim is nagyszerűek voltak, úgyhogy 16 évesen a naplóba bele volt írva, hogy én
kutató akarok lenni, és vagy szeretnék, biológus kutató, hát ugye fogalmam sem volt, tehát kisúszáson nem láttam még kutatót, de a biológia tanár az meg volt győződve, hogy én lehetek, és hát én meg elhittem, és oda volt írva, hogy 2 tanár az segítsen engem, hogy az én céljaimat el tudjam érni. Úgyhogy én csak így ezt utólag láttam, és nem is emlékeztem rá, hogy én akkor ugye eldöntöttem ezt. Van egy olyan érzésem egyébként, hogy igaz az, amit szoktak mondani, hogy amikor leírjuk, vagy pedig úgy manifestáljuk az álmainkat, az valóra is válhat. Ebből pusztán csak azért indulok ki, mert jó magam is oktatással is foglalkozom, nyelvtanárként, és talán tényleg fontos az, hogy az ember megfogalmazza azokat a célokat vagy vágyakat, amiket a jövőben el szeretne érni. Egy kisebb ugrást tennék ebben az esetben, és áttérnék esetleg az egyetemi tanulmányokra. Legfrissebb információim szerint beszéltünk, ugye is a legfontosabb, ha már Egyetem TV-ről beszélünk, a Szegedi Biológiai Kutatóközpont, ezen kívül pedig a University of Pennsylvania, azaz a Pennsylvániai Egyetem, az a 2 talán legfontosabb pontja a felsőoktatási karriernek, amit ki tudnánk itt ebben emelni. Összekötném talán ezt azzal, hogy nyilván ebbe társul az is, hogy az ember oktatási feladatokat is végez. Milyen érzés az, vagy milyen érzés, akár mondhatom így most már, hogy Nobel-díjasként, hogyha az ember visszagondol arra, hogy egyszerre kutat, hamarosan is fogunk majd beszélni, hogy egy ilyen mondhatni azt, hogy egetrengető vagy emberiséget megváltoztató betegségekkel kapcsolatban, egyben pedig diákokkal is találkozik, akár nap mint nap, napi rendszerességgel. Hát ez lenne az ideális egyébként, hogyha szerintem, ha nem lennének kutatóintézetek, hanem része lenne az egyetemnek. Tehát azok akik élen járnak a kutatásba, azok oktatnának. Ezért ugye én szerencsés vagyok, mert ugye a Biológiai Központ tanár kutatói órákat adtak, és ezért megtanultuk tőlük a legújabb dolgot, ami a világban megy. De úgy magam, én órákat adtam a Pennsylvania Egyetemen is, de azok mind ilyen speciális kollégiumok voltak, ami azon a területen volt, amit éppen én kutattam. Hát fontos lenne az, hogy a diákokkal az élen járó kutató az valamilyen formában kontaktusban legyen és segítse gondolkodását, mert hát ugye fiataloknak ugye van egy elképzelésük a kutatásról, meg egyébről, és azért ugye, mint én is elképzeltem, hogy bemegyek majd minden nap, és valami újat csinálok, na hát nem éppen úgy van ez, és hát föl kell erre készíteni a fiatalokat, hogy azért nagyon sok minden kell ahhoz, hogy tudjanak ezen a pályán haladni, tehát hogy hinni kell önmagukba, hogy tudják a stresszt kezelni, hogy fizikailag erősek legyenek, tehát rendszeresen sportoljanak, és hát élvezzék azt, amit csinálnak, vagy kutatnak. És legyen az olyan, amelyik megéri, tehát nagyon fontos téma, mert vagy segít valakin, vagy nem értjük meg a mechanizmust, és akkor, ha ez megoldódik, akkor ezzel előrelép a tudomány, és majd egy napon lehet, hogy ez valakit segít. Tehát hogy ezeket mind így felvázolni. Hát nem tudom, úgy a mai fiatalok, de azért az a gond, hogy ilyen instant gratification, tehát azonnal kell valami örömérzés, hogy most sikerül, és hát a kutatásban nagyon sok minden nem sikerül, és hát, hogy ezekre föl kellene készíteni őket, hogy ne csalódjanak, hanem ezt vegyék úgy, hogy ez része. És valójában azt mondom neked, hogy a legtöbbet abból tanultam, amikor dolgok nem úgy mentek, ahogy kellene. Mert akkor is sokkal többet elgondolkodik az ember rajta, és utána néz. Ha meg minden úgy megy, ahogy úgy gondolta, hogy úgy megy, akkor nem is annyit gondolkodik rajta. Azt szokták mondani egyrészt az órákra visszautalva, hogy az ember eltervez mindig valami újat, aztán később lehet, hogy ugyanazt fogja csinálni, vagy ismételni kell. Ugye ez az ismert ember tervez, Isten végez effektus, talán így is lehetne fogalmazni. Talán egy kicsit kitérnék még arra is, ahogy említetted, hogy az úgynevezett bukás, vagy pedig a hibáknak az észrevétel az egy kitűnő tanár, kitűnő tanító lehet az élet bármilyen szegmensében. A fiatal generáció, mint például az én generációm is, az úgynevezett Z-generáció, és hamarosan már alfa-generációs kutatókról is beszélhetünk, mennyivel másabb egy ilyen alapanyaggal dolgozni. És nyilván azért kérdezem, mert nem csak magyar merítése van az embernek ilyenkor, hanem ugye az esetedben például beszélhetünk amerikai Egyesült Államok béli merítésből is.
Hát megmondom neked őszintén, hogy amikor például Kanadában középiskolásoknak kellett előadást tartanom, és ott volt 300 diák, hát nem nagyon akartak rám figyelni, mindenki a telefonját nézte, üzenetet küldött a mellette ülőnek, gondolom, meg ugye ezekkel foglalkoztak, és hát meg kell találni a módját, hogy hogyan szólunk hozzájuk, hogy a figyelmüket oda tereljük egy bizonyos dologra. Hát ugye persze kérdeztem tőlük, hogy van-e stressz. Mindenki fölemelt a kezét, mindenki nagyon stresszelt volt, és mondtam, mert biztos, hogy a szülei nem azt teszik, amit kéne, a tanárjaik. És akkor mindenki nagyon bólogatott, és hát mondtam, hogy akkor én most megmondom, mit kell tenned ahhoz, hogy azt tegyék a tanárok és a szülők is, amit te szeretnél. Hát erre kíváncsiak voltak. Na persze, ugye, ezt maguktól is kitalálhatták volna, mert ugye, ha jobban tanulnak és odafigyelnek, akkor a tanár is azt teszi, amit ők szeretnének, hogy jobb jegyet kapnak, vagy ami fontos. Tehát ezt mondtam el nekik, hogy ugye azt, amit megtanultam még gimnazista koromban, ez a sejjei dolog, ami egyébként a sztóikusoknak a filozófiája, hogy mindig arra kell koncentrálni, amin tudunk változtatni. Talán azt is próbáljuk meg befolyásolni, amire hatással tudunk lenni, akár így is lehetne fogalmazni, és nyilván ez egy közös viszonyon alapuló dolog, hogy amint én is viszonyulok akár az oktatómhoz, ugyanúgy talán egy hasonló bánásmódot kaphatok is vissza. Legyen az kutató, legyen az pedig diák, akár közoktatásban is. A továbbiakban beszélünk egy kicsit talán most már a szakmai részéről a beszélgetésünknek. Szakmai részen belül pedig nyilvánvalóan az mRNA-s kutatásról fogunk egy keveset beszélgetni, amihez pedig egy nagyon fontos dátumot tudnék kiemelni. 2005 környéke az, ugye a színfalak mögött beszéltük, hogy azért a 80-as évek környékén már állítottak elő, ahogy fogalmaztál, mRNA-st. Nyilvánvalóan a helytelen fogalmazásomat szívesen fogadom kijavítással. De 2005 környékén számotokra is sikerült egy olyan módosítás végrehajtani egy enzim segítségével, méghozzá Drew Weissman kollégáddal, ami úgymond nagy sikernek számított, mert nyilvánvalóan nem a semmiért került bele ugye a könyvekbe, a történelemkönyvbe és a történelemkönyvekbe. Ez a kutatás, az mRNA-s kutatás tudtommal több területen is felhasználható. Ilyen legyen például az autoimmunbetegség, későbbiekben a daganatos betegség, és nyilvánvalóan a koronavírus vakcinával kapcsolatban is ez az, amit a legtöbben ismernek. Miként használható mégis az mRNA-s technológia ilyen tekintetben? Ennek a felfedezésnek a lényeg az volt, hogy a módosítással, ami egyébként a mi szervezetünkben is jelen van, sőt, vírusok is használnak módosítást, éppen így tudnak elbújni az immunrendszer elől. Tehát ezt sikerült beleépíteni a messenger RNS-be, és ezáltal ugye nem okoz gyulladást, és ezért terápiás alkalmazásra sokkal alkalmasabb. Hát jelenleg 2 termék van, amelyik törzskönyvezett, ugye a RSV vírusra és a koronavírusra és annak különböző variációra. De hát ezen kívül nagyon sok vakcinafejlesztés folyik különböző vírusok ellen, amelyek ellen nincsen semmilyen védőoltás. És hát nem csak vírusok ellen, hanem baktériumok ellen, ilyen a Lyme-kórt okozó baktérium, a borreliózis, ugye, és a borrelia, és hát tuberkulózis ellen is. Meg malária, ami ugye szintén egy nagy probléma, és hát ugye ezeken már mind humán kísérletek folynak ennek a kipróbálására. Hát ugye legtöbbször a hírekben a rákellenes alkalmazásról beszélünk. Itt egy része vakcina, tehát olyan rákban jelenlévő fehérjék ellen irányul a vakcinálás, illetve vannak olyan citokinek, amelyik segíti az immunrendszert, hogy fölismerje a tumorsejteket, tehát ilyen jellegűeket is csak. Én részt vettem ellenanyagot kódoló mRNA-s létrehozására, ezek klinikai kipróbálásban vannak szintén. Aztán vannak ritka betegségek, amelyek esetén valamilyen enzimből nincs elegendő, és hát messenger RNS-ként ezt be lehet adni, és a beteg megcsinálja magának ezeket a gyógyszereket, amit így sokkal gyorsabb a kifejlesztés, sokkal olcsóbb minden, mert ugye a beteg készíti el a fehérjét, és
A másik előnye a messenger-rel az, hogy többféle fehérjét kódoló messenger-es össze lehet rakni. Tehát ilyen multivalens vakcinákat, meg multivalens produktumokat lehet készíteni, mert ugye hát a RNS mindig csak abból a 4 nukleotidból áll, és hát azok nem fognak összeragadni, de ha fehérje, az egyik ilyen-olyan charge van rajta, tehát töltet van rajta, vagy hidrofób, hidrofilik, és azok ugye agregálnának, és nem lehet összekeverni őket. Úgyhogy ez a nagy előnye, hát van, ahol 30 különböző fehérjét kódoló RNS-t is összetesznek egy injekcióban. Jelenleg egyébként a koronavírus, az influenza, valamint a RSV vírus ellen 3 ilyen légúti megbetegedést okozó vírus ellen csináltak úgy, hogy egy vakcina van benne az összes RNS, ami kódolja ezeket a vírusfehérjéket. Ha már kódolás, akkor olyan érzése van az embernek, mintha programkódról beszélnénk, akár mint amikor a programozó egy programkódot ír, és nyilvánvalóan minden kódban lehet valamilyen fajta probléma. Felmerül akkor a kérdés, hogy a modern tudomány miként tud választani, vagy miként tud megküzdeni a kifejtett immunválaszok kockázatával is. Nyilvánvalóan ahány ember van, ahányan vagyunk, annyiféle különféle kirakóként gondolhatunk a saját génjeinkre, vagy a saját folyamatainkra. Milyen immunválasz kockázatok merülhetnek fel, vagy erre hogyan próbál az mRNA-s technológia reagálni? Ugye mindenkinek más az HLA type-ja, hát nem mindenkinek, de hát ugye van nagyon sokféle, és hát ugye attól függ, hogy mit fog föltartani a sejt kívülről egy vírus darab, fehérje darabot, és hát hogy fogja felismerni az immunrendszer a különböző T-sejtek, hogy fogják felismerni és elpusztítani az ilyen jellegű megfertőzött sejtet. És hát ugye most már tudjuk, hogy miért van az, hogy egyes emberek nagyon betegek lettek, és mások meg nem lettek egyáltalán betegek, mert ugye más volt ez a HLA a sejt felszínén, mert mindenki amit örökölt, és hát ugye volt, aki csak 1-2 darabot tudott föltartani ebből a vírusból, meg a vakcinával is, tehát a vírus esetén is, és csak néhány tudott föltartani a felszínére, és ezért aztán az immunválasz sokkal gyengébb volt. Míg azok az emberek, akiknek más volt az HLA type-ja, az föl tudott tartani többféle darabot a vírusból, és így nagyobb eséllyel tudott az immunrendszer reagálni rá, és azok nem lettek annyira betegek. Milyen jövőbeli fejlődési lehetőségei vannak ennek a technológiának, és nyilván a realitás talaján, de mégis egyfajta hosszú távú tervként tekintve, és nem szeretnék nyilván sci-fi kategóriába menni, hogy például szokták itt említeni azt, hogy akár egy tapaszon keresztül, vagy éppen csak, hogy hozzáérünk egy adott szubstanciához, és már is létrejön majd az immunitás, de mégis milyen jövőbeli terveket képzelhetünk el, vagy milyen jövőbeli sikereket érhetünk el ennek a technológiának a fejlődése által? Hát most a Messenger-RNS konferencián meg fogjuk hallani a kollégáktól, ugye, akik előadnak, hogy milyen irányba indult az ő területükön a kutatás, tehát nagyon sokféle. Tehát még génterápiára is használják, ugye, mert a Messenger-RNS kódolja azt az enzimet, amelyik a gént meg tudja változtatni, és ugye ez egy ilyen transztreatin amiloidózis betegeknél az Intellia cég Amerikában ezt használja, már elég előre haladottan van ez a klinikai kipróbálás. Tehát génterápiás alkalmazása is lesz ennek, és hát majd látjuk, hogy a ti generációtok majd ötletel, és előjön különböző alkalmazási lehetőségek. Ez nagyon érdekes különben, hogy a génterápiára használják, mert ugye mindenki azért kritizálta az RNS-t hajdanán, amikor ugye nem kaptam semmilyen pályázatot, hogy ez olyan gyorsan lebomlik és kész, el van, és eltűnik, és eznek semmi hatása nincs. És hát ugye, hogyha mégis egy ilyen enzimet kódol, amelyikkel a gént meg tudjuk változtatni olyan irányba, hogy egy káros fehérjét ne készítsen el, hát akkor ugye nagyon jó, hogy ez a Cas9 nevezetű enzim, ez gyorsan el is tűnik, és akkor továbbiakban nem okoz problémát, megváltozik a gén, ez a káros fehérje nem készül el, és be van fejezve.
A jövőben miként szolgálhatja a nanorészecske fejlesztés, vagy új természetű nanorészecskék előállítása, akár például az mRNA-s technológiát, vagy akár az, hogy újfajta vakcinákat, ellenállóbb vakcinákat, hatékonyabb vakcinákat hozhassunk létre? Hát a nanorészecskékre különböző molekulákat lehet rá építeni, és ezáltal lehet a RNS-t bizonyos sejttípusokra, bizonyos szervekbe elküldeni. És hát ez nagyon nagy jelentőségű, ha azt tekintjük, hogy igen sok terápia van, ahol a sejteket ki kell venni, tehát, és azokat megmanipulálni, és aztán visszatenni, és hát például a CAR T-sejteket, és hát ezáltal a procedúra az nagyon-nagyon sokba kerül. És hát ha sikerül megfelelően becsomagolni ezt az RNS-t, és a csomagoló részre, erre a nanopartikulára rátenni egy olyan ligandot, vagy valamilyen molekulát, amivel megtalálja, hogy a csontvelőben az a típusú sejt hol van, akkor ez a változás sokkal olcsóbb lesz, mert nem kell ugye, drága sejtterápiát alkalmazni. Úgyhogy itt csak a ti, meg a te generációdnak a fantáziája szükséges majd, hogy mi mindenre fogják alkalmazni és kitalálni. Mondhatjuk azt, hogy a képzelet és nyilván a lehetőségek tárháza szab majd határt ennek. Ha pénzben kevesebbe kerül, akkor arra is készülhetünk akár a jövőben, hogy időben is sokkal rövidebb lesz például egy adott hatás elérésének az időtartama? Tételezzük fel, hogy a betegség megállapítása, vagy pedig a betegség veszélye ugye ott ólálkodik például embercsoportok körül, akár beszélhetünk egy érkező járványról is, majdan pedig az immunitás állapotának az elérése? Hogyne, hát ugye látjuk már, hogy tavaly is, amikor ugye elkészült az első booster vakcina, ugye, és akkor hát szólt az FDA, hogy nem is ez, hanem egy másik ellen, és akkor 6 hét múlva kész volt. Tehát a technológia az nagyon gyorsan tud adaptálódni ehhez. Mert valójában az RNS-t egy DNS-ről kell megcsinálni, és hát a DNS pedig meg lehet rendelni. És akkor egy nap alatt kész a DNS, amiről elkészül majd az RNS is. Hát ugyanez az időszak rövidülés elképzelhető az immunitás kialakulásában is? Tehát nem csak az elkészítésre gondolok, hanem például ugye a hagyományos ismereteink szerint ugye úgy van, hogy valaki felveszi az elsődleges védőoltást, majd egy adott időszakon belül egy úgynevezett emlékeztető vagy booster vakcinát vesz majd fel. Elképzelhető, hogy ez az időszak sokkal rövidebb lesz, és hamarabb immunissá válhatunk is? Nem igazán gondolom, mert ugye megvan minden vírusnak a maga mechanizmusa, és hát ugye ma már tudjuk azt, hogy a koronavírus ellen sem lehet tartós védelmet kialakítani, és ez a vírus miatt van, tehát azért, hogyha valaki megfertőződik, újra megfertőződhet, mert azok a tüskék megakadályozzák a megfelelő reakciót arra, hogy emlékező B-sejtek kialakuljanak, amelyek évek során is emlékeznének dolgokra, de nyilvánvalóan a vakcina elkészítésének ideje lerövidül, de a biológia az azért megmarad annak, ami a szervezetünkben. Nyilván a természetes törvényszerűségek azért maradnak. Igen, hát ugye a boostert azt eredetileg ugye 3 hétre adták korábban, ugye, hát az későbbi időszakban talán még jobb lenne, hogyha több időt várnának, de hát ez is változik attól függően, hogy milyen vírusról, milyen vakcináról van szó. Nemrégiben még említetted azt, és talán át is térnék akkor a jövőbéli egy üzenetet adjunk át esetleg a jövő kutatóinak, akár itt az Egyetem TV képernyőjén keresztül. Szóljon az a Szegedi Tudományegyetem hallgatóinak, de hát nyilvánvalóan a feliratok segítségével és a fordítás segítségével szóljon az a világ összes leendő kutatójának, fiatal kis kutatójának, hogy mi az a legfontosabb gondolat talán, amit te is meg tudnál fogalmazni, akár saját pályafutásból, ami mindig előrébb viheti az embert, még akkor is, és visszafordulnék ahhoz a szófordulathoz, amit te is említettél, hogy nem preferálták például az mRNA-s technológiát, mert hát hamar lebomlik az, ahogy fogalmaztál. Ez nyilvánvalóan egyfajta gátat kelt elsőként az emberben, hogy no de akkor hova tovább? Ha egy ilyet tapasztal az ember, akkor mi viszi tovább?
Hát azt meg kell mondanom, hogy ugye van, akik a sikert különbözőképpen definiálják. Az egyik Churchill szerint az, aki az egyik bukás után, a másik bukás után is föláll, és ugyanolyan lelkesedéssel megy a célja felé, ez a siker. Tehát ezt különbözőképpen lehet definiálni. Azt megmondom neked, hogy talán már lassan több cikket írnak róla, mint amennyi cikket én írtam a tudományról, ők pedig arról, hogy mi is az, hogy lehet egy nádfedeles vályogházból, egy ilyen földúton lévő házikótól, hogy jut el valaki oda, ahová. És hát ugye én mindig hangsúlyozom azt, hogy én nem lennék itt, hogyha én nem tanulom meg, hogy a stresszt hogy kell kezelni. Mert ez a legnagyobb hiba, hogy az emberek állandóan mást okolnak, más dolgokat, és akkor nekik nem kell csinálni semmit. Tehát az a lényeg, hogy mindig azt kell nézni, hogy én mit tehetek. Mert senki nem teszi, a főnököd, a tanár, a társad, a barátnőd, akárki, majd a gyereket, senki nem csinálja azt, amit szeretnél. És ez úgy föl tud bosszantani téged, hogy állandóan stresszelve vagy mindenen. És látod, elkezded hasonlítgatni magadat másokhoz, és akkor egyből látod, hogy te sokkal jobb vagy, és mégis a másiknak adnak nagyobb fizetést, őt léptetik elő. És ha ezt így észrevetted, akkor már is realizálhatod, hogy most arra figyelsz, amint tudsz változtatni. Az élet nem fair, hát persze, ez mindig történik, felejtsd el. Koncentrálj arra, amint tudsz változtatni. És nekem ott volt előttem a laborasztal, és mondtam, hogy hol máshol, ha nem itt, Amerikában, na most mindegy, hogy már lefokoztak meg minden, de még valaki mindig volt, aki hitt benne, amit csinálok, és annak volt összeköttetése a pénzhez, mert valamilyen fizetést kellett, hogy kapjak, és hogy valamit ott anyagot felhasználok, ugye kellett a költség. Tehát ez az egyik fontos, amit megállapítottak, hogy van a középen, ahol a pénz, a presztízs, minden van, összeköttetés, és ezek az emberek döntik el, hogy kinek adják a pályázatokat, és általában annak adják, akik hasonlót csinálnak, mint ők, és akkor én vagyok a periférián, ahol semmi sincs, se pénz, se respekt, semmi. Itt csak egy szabadság van, hogy valami olyasmit csinálsz, amit akarsz, de csak akkor, ha valaki, aki középen van és van pénze, meg presztízs, az összeköt. Tehát ez találnod kell egy embert. Hogyha te nem találsz valakit, aki segít ebben, akkor elveszel ott a periférián. Hiába van meg a freedom, nem tudod azt csinálni, mert nincs lehetőséged. Szóval én úgy gondolom, hogy ez a stresszkezelés az a legfontosabb, és a fizikai fitness. Tehát az, hogy ne hagyd el magad. Tehát fizikailag, tehát én minden reggel futottam 6 kilométert, mielőtt bementem dolgozni. Na jó, egyszer lefutottam a maratont is, 44 évesen, de csak azért, mert az ember kipróbálja, hogy tudnék-e. Hol vannak a bizonyos határok, azt szokták mondani talán. Igen, 42 kilométert, ugye, és ez is olyan, ez a sport is nagyon jó egyébként egy gyerekeknek is, mert ugye kipróbálja, hogy ja, hát itt egy cél, efelé dolgozom, és minden nap kell valamit csinálni. Tehát nem például egy maratont nem úgy fut le az ember, hogy föl kell, nem a lefutom, ugye, mert belehal, hát úgy, mint az első ember, aki lefutotta. Tehát mindig fokozatosan egy cél felé törekedve, márciustól egészen novemberig növeltem a távot, és szóval ilyen jellegű dolgok, amik fontosak. De minden esetre az, hogy ne panaszkodj, hogy ne sértődj meg, hogy ne másokat blamálj, mert akkor nem tudsz semmit csinálni. Hát ők a hülyék nem is értik a pályázatomat. És akkor ezt, ha megismétled, rájössz, hogy ja, nem értik, hát jobban kellene megírnom. Ezt megtehetem. Ugye? Az jut erről eszembe, nyilván ez a pragmatikus oldala az egész dolognak. Talán egy záró gondolatként, talán az lenne a legjobban, amit nekem is egy volt oktatóm, osztályfőnököm és tanárom is mondott egyben, hogy van az a kifejezés, hogy mindent lehet, csak akarni kell, és talán leírhatja ez a kifejezés a te esetedben a pályafutást is. Ha valamit meg akarsz csinálni, akkor találsz rá módot, ha nem, akkor kifogást. És nyilvánvalóan a módok a legfontosabbak, nem pedig a kifogás. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Az Egyetem TV történelmében most először ülhetett ebben a stúdióban Nobel-díjas, de reménykedem benne, hogy nem utoljára. Nagyon szépen köszönöm. Én is köszönöm.
És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy Tandem Extra adásunkban velünk tartottak. Tartsanak velünk legközelebbi adásainkban is. Viszontlátásra!